Akkor sziasztok! Nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket. 5 perccel ezelőtt még teljes parában voltam, mert nem volt itt senki, és azt gondoltam, hogy valamit nagyon elrontottam, amikor meghirdettem ezt a programot, hogy valahogy nem jutott el. Nagyon röviden szeretnék nektek bemutatkozni. Az én nevem Nyilas Hajnalka. Egyébként Hajnalka vagyok néven, futok így az interneten. Intuitív kártyavetéssel foglalkozom. Elsősorban tarókártya, cigánykártya, illetve angyalkártya. Angyali közvetítéssel is, illetve tisztán érzek. A fiatal ember mellettem az én kisfiam, Barnabás, aki körülbelül 1 órával ezelőtt érkezett meg az Everness Fesztiválra, 11 éves, és nagyon bírja anyának a spirit tevékenységeit. Ezért azt mondta, hogy ő mindenféleképpen szeretne részt venni ezen az előadáson. Mondtam neki, hogy de hosszú, biztosan ki fogja bírni, de azt mondta, hogy igen. Egyébként szoktam női köröket tartani, és Barnus nagy előszeretettel férfiként meditál velünk, és minden ilyesmi. Ennek az előadásnak az a címe, hogy a taró meséi, és én semmiféleképpen sem bocsánat szeretnék senkit sem mutatni nagyon hosszan a taró történetével. Ugye itt az előbb már itt adáson kívül megbeszéltük, hogy taró. Jó? Francia eredetű a szó, és a T hang az néma a végén, ezt így most már mindenki tudja. Tehát akkor, amikor valaki tarotnak nevezi, akkor az úgy nem helyes. Egyébként a tóra szóból származik, és minden ilyesmi. Nagyon hosszú története van egyébként a tarónak, hogy honnan ered, alapvetően nem feltétlen jóskártyának, inkább játékkártyának használták a tarót. Ugye ismeri valaki a tarót? Tarózott-e már valaki? Jó, szuper, nagyszerű. Ugye a taróval kapcsolatban azt kell tudni, hogy 76 lapos, de én most nem fogok nektek 76 lapról beszélni, hanem összességében én 22 lapot szeretnék nektek bemutatni, ez az úgynevezett nagy árkánum, ami pedig az életünk legfontosabb eseményei. Ez a 22 nagy árkánum 21 lapos amúgy, és majd vele, vagyis a bolonddal fog elkezdődni, és a kisfiamnak az lesz a feladata, a tiszteletteljes feladata, hogy ő majd szépen tartja nektek ezeket a táblákat, mert azért választottam ennek az előadásnak címéül, hogy a taró meséi, mert a 22 lap tulajdonképpen az egész életünket végigkíséri az archetípusokon keresztül. Tehát miközben hallgatjátok majd ezt az előadást, nagy valószínűséggel az egyes lapok állomásain saját magatokra is rá fogtok ismerni, mert hogy ez az élet eseményeit járja végig a bolond az útja során. Különböző szakaszokon keresztül fog ő utazgatni tulajdonképpen az élete során. Kezdetben tanulgat, aztán majd fejlődik, és aztán majd találkozik az élet nagy eseményeivel, egészen addig, amíg majd elérünk a világig. Úgy csináltam, hogy ilyen nagyobb lapokat választottam ki nektek, amik szerintem nagyon fontosak, de próbálok majd a kártyákról is beszélni, mert hogy ugye említettem nektek, hogy én intuitíven olvasom a kártyákat. Talán még annyi fontos velem kapcsolatosan, hogy nem mindig olvastam tarókártyát, ez teljesen intuitívan érkezett meg néhány évvel ezelőtt, és akkor, amikor először a kezembe vettem egy pakli tarót, akkor nem tudom, látta valaki a Harry Potter című filmet, mesét? De hogyha valaki nem látta, akkor elmesélem, nagyon izgalmas. Az első részben nagy Harry Potter rajongók vagyunk. Az első részben, amikor a Harry Potter bemegy a varázspálca boltba, és az Ollivander nevű varázspálca készítő bácsi a kezébe adja neki a pálcáját, akkor egy pillanatra kivilágosodik minden, megáll a levegő, és tulajdonképpen megvilágosodik Harry Potter a pálcájától. Hát valahogy így voltam én a taró kártyával, hogy basszus, én ezt értem. És akkor így elkezdett jönni a taró. Nyilván azért ehhez kell tanulni, mert nagyon komoly szimbólumrendszer van benne, de azért szerintem nagyon izgalmas lesz. Na, akkor kezdjük el a bolond meséit a 0 lappal. Szóval volt egyszer egy bolond, jó? Annyi még nagyon fontos a taróval kapcsolatosan, hogy a tarókártya nem jóslás, jó? Én azt nagyon sokszor el szoktam mondani a konzultációim, vetéseim előtt, hogy én nem vagyok jósnő. Szóval én kifejezetten megsértődöm, bocsánat, ha valaki engem jósnőnek nevez, és azért, mert szerintem a jóslás az egy olyan dolog, hogyha én bármelyikötöknek azt mondom, hogy már pedig ez és ez fog történni, akkor én mondok neked egy jóslatot, de én nem szeretném befolyásolni a te életedet és a te szabad akaratodat. A kártyák segítségével látunk jövőt, látunk lehetséges utakat, de nagyon fontos, hogy minden kártyavetőnek szerintem tiszteletben kell tartani a másiknak a szabad akaratát. Tehát én utakat mondok neked, hogy valószínűleg, ha erre mész, akkor ez várható, ha arra mész, akkor amaz várható, ha meg amarra, akkor meg
Amasz fog várni rád. Na, szóval ő a bolond. A bolond egy olyan személy, aki elindul a nagyvilágba. És tulajdonképpen mindannyian, vagy most, vagy valamikor voltunk már bolondok. A bolond bocsánat, Banuskám, segít ezt megtartani, nekem egy kicsit lögd vissza az ölembe. Köszönöm szépen, ez majd remekül fog mutatni a videóm. Köszönöm. Na, hát ilyen a bolond, ilyen kis könnyelmű, ilyen kis játékos. Ugye ez mindig az új kezdeteket mutatja. A bolond tulajdonképpen fütyűrészve elindul egy sziklaszért szélén, semmire nem figyel, tulajdonképpen semmi nem érdekli, ő abszolút mértékben a tisztalap lehetősége. Tehát amikor ez a minden mindegy, a gyere világ, megeszlek reggelire, enyém vagy. És itt a kis fehér kutya az ösztön a képen, aki próbál neki ugatni, hogy te hülye bolond, hát le fogsz esni a szikla aljára, de hát ő pont leszarja, mert hogy nem érdekli, mert ő egyszerűen bolond. Mindannyian voltunk már bolondok, amikor úgy elindultunk a világba, és azt gondoltuk, hogy miénk lesz. Igen? Jó, akkor gyere belegem, akkor most te leszel a bolond, jó? És így tartsd magad elég szépen. És akkor, amikor a bolond elindul szépen az útján, hát akkor le is esik szépen a szakadékba. És itt indul tulajdonképpen a bolondnak a mágikus utazása, amikor is elsőként találkozik a mágussal. Ő a mágus. Nagyon érdekes egyébként megfigyelni a taró lapjait, mert elképesztően sok szimbólumot találunk rajta. Például, hogyha megnézitek, nem tudom mennyire látszik, majd mindjárt odaadom a Barnabásnak a kártyát, látszik rajta a kehely, az érme, a kard és a bot. És a taró kártyában ugye ez a föld, a víz, a tűz és a levegő szimbólumai. És milyen érdekes ugye, hogy a későbbiekben ugye pont ezek a kártyák, illetve szimbólumok jelennek meg. Ez itt van ugye a mágus előtt. Amikor a bolond találkozik a mágussal, akkor tulajdonképpen megtanul teremteni. Tehát a máguson keresztül tanulja meg azt, hogy amire a bolondnak szüksége van, az tulajdonképpen ott van saját magadban és benned. Nagyon érdekes egyébként megfigyelni a lapokat, hogyha ilyen szempontból kezditek el vizsgálni a tarót, hogy például ugye ott van egy bot a kezében, ami nem egyenlő ugyanazzal a bottal, amiről az előbb beszéltem, ez majd például az utolsó világlapján is vissza fog köszönni, mert ugye az egész út körbeér, akkor a végtelen, ugye a mágusnak a fején. És ami még érdekes, ugye, hogy amikor találkozik a bolond a mágussal, akkor ők még nem beszélnek egymással, egész egyszerűen majd mindjárt a főpapnő keresztül, de már elkezdi kapizsgálni az intuícióját. De itt azt tanulja meg, hogy ő tud teremteni. És akkor miután találkozott a mágussal, utána szépen tovább megy, tedd oda elé, jó? Úgy a bolond elé, hogy nagyon szép lesz, és akkor lehet nézni. Pont így akartad? Nagyon ügyes vagy, jól van szívem. Sétálgat tovább ez a drága kis bolond, amikor is találkozik vele, akit úgy hívnak, hogy főpapnő. A főpapnő egy gyönyörű szép női alak, tulajdonképpen ugye itt említettem, hogy taró, tóra ott van a kezében, kicsit talán olyan szigorúnak tűnik, de a mágus nagyon-nagyon jó szívvel találkozik vele, olyan, mintha egy templomban találkoznának, és általa tanulja meg azt, hogy létezik intuíció. Tehát itt, ahogy elindul ugye a bolond az útján, az intuíciót tanulja meg a főpapnőtől. Ez az az érzés, amikor ugye a máguson keresztül, köszönöm szépen, a máguson keresztül megtanul teremteni, a főpapnő pedig megtanítja neki azt, hogy nem kell mindent látnunk, van olyan, hogy érezzük. Jó? Tehát amikor kapcsolódik a bolond a saját intuíciójával. A főpapnővel sem feltétlen a kis száján keresztül beszélget, hanem az intuícióján keresztül kapcsolódik a főpapnőhöz magához. Miután eltöltött itt egy kis időt, tovább sétálgat a mi kis bolondunk, és egy nagyon szép buja erdőben fogja találni magát, amikor találkozik a császárnővel vagy uralkodónővel. Ez ne tévesszem meg senkit, vannak lapok, amiket több néven neveznek a tarókártyában, ő az uralkodónő, ő az anya archetipusa. Szinte a bolond, amikor találkozik vele, egyébként ez a császárnő egyébként állapotos ezen a
képen, ami pont talán annyira nem látszik. Van egyébként nagyon sokféle tarókártya, nekem ez egyébként, amit most mutogatok nektek, ez egy nagyon klasszikus Rider-Waite taró, de például van egy kártyám, ami ott a sátramon is megtalált, ez a fény és árnyék taró, majd ki fogok majd rá térni. Imádom egyébként a szimbólumait, és például a fény és árnyék taró kártyában egy gyönyörű női alak, az uralkodónő vagy a császárnő, a képen állapotos, és ugye ő maga a földanya tulajdonképpen, és úgy néz ki az a kártya, mint hogyha ugye a pocakja maga az univerzum, a világ volna, egészen csodálatos. Tehát, hogy a mágus már tulajdonképpen őt abszolút mértékben az anyjának szólítja meg. Nagyon érdekesek ugye itt is a részletek, tulajdonképpen ugye a Vénusz, ez a rengeteg csillag, a jogar a nőnek a kezében. Tehát ugye ez a termékenység, az öröm, a bőség, illetve a befogadás szimbóluma. Tehát ő maga az anya, a földanya, és a bolond általa tanul meg élni. Jó? Aztán megy tovább, hát találkozik egy mogorva pasassal. Nézegettem ilyen videókat, nagyon vicces volt, mert nagyon sokan sokféleképpen próbálják ugye elmesélni a taró meséit a bolondon keresztül, és találtam egy angol nyelvű videót, amiben most az uralkodó következik, és abban kicsit ilyen humorosan próbálták megfogni a részleteket, és tulajdonképpen őt egy ilyen teljes vaskalapos rossz embernek írják le, de egyáltalán nem az. Viszont az uralkodó az szinte olyan ember, abban a kis angol nyelvű videóban még be is szól, na, fogadjunk azért, vagy a jókedvem, mert találkoztál a császárnővel. Szóval, hogy ő egy teljesen más típus. Tehát, hogy ő azt tanítja meg, hogy azért, hogyha te járod az utadat, és bolond módjára próbálsz élni, akkor azért bizony ott van felelősség is. Hogyha megnézitek, akkor ő azért egy kicsit mogorvább pasas, egy ilyen kőtrónon ül, és ő itt a kosok látszanak, tehát hogy ő nem az a fajta típus, aki, mert vannak képek, akik kifejezetten ilyen tök kedvesnek tűnnek. Hát ő nem a kedves. Ő megtanítja a rendet, megtanítja a határokat, a struktúrát, a felelősségvállalást. Tehát a bolond nála mindenféleképpen azt fogja megtapasztalni, hogy nem lehet csak úgy élni a vakvilágba, meg csak úgy intuícióra hallgatni, meg csak úgy ellenni, hanem igenis van felelősségünk. Ez az uralkodónak alapja. Azért úgy értitek, hogy mik az archetípusok ebben, hogy ki hol jár úgy nagyjából az életében, de majd lesz ez izgalmasabb is, de itt ugye tulajdonképpen még a bolond csak ott tart, hogy ő megtanulja az élet nagy eseményeit. Köszönöm szépen, Barnukám. Nem szívem, azt tartsd magad elé úgy. Bírod még? Azt is csinálhatod, hogy csak egyet tartasz, és a többit leteszed. Mindig az utolsót tartod. Azt tartsd, a többit tedd le. Köszönöm szépen. Úgy nagyszerű. Családi biznisz. Így toljuk mi ezt. Na, és ahogy szépen az uralkodótól tovább megy a bolond, akkor fog találkozni a főpappal. Ez már az a szakasz, amikor elkezd tanítókkal találkozni a bolond. Ugye itt a hagyomány, a hit, a tanítás és a tudás átadását tanulja meg. Nagyon érdekes, mert ugye valamilyen szinten itt azért a templom, mint szimbólum már megjelent párszor, és itt is egy templomban van, ahol, hogyha megnézitek, ez a két fej, az egy kopasz fej, tehát, hogy ők ott a tanítványok, akik nem kegyelemért könyörögnek, hanem tanulnak magától, a főpaptól. Tehát itt már a tudás átadását tanulja a bolond. Nagyon érdekes ez a kép is, hogyha megnézzük a részleteket, tényleg elképesztően sok izgalmas részletet lehet látni a tanítások során. Majd miután találkozott az első tanítójával, elérkezik a szeretők lapja, ez a 6-os lapunk lesz. Na, erről mindenki azt gondolja, hogy ez maga a szerelem. Pedig ez nem a szerelem. Egyébként nagyon szépen felismerhető, hogy ez az édenkert, ugye Ádám és Éva, ahogy találkozik egymással. Megismered te is, babám?
Viszont a szeretők lapja az pontosan nem arról szól. De nyilván jelenthet a klasszikus kártyavetésben egyébként szerelmet, de ez inkább a választástól magáról szól. Mert hogyha a mesét nézzük, akkor a bolond ugye az anya után megint egy ilyen nagyon szép útja során egy nagyon szép kis édenkertben találja saját magát, amikor is találkozik egy elképesztően gyönyörű nővel, és megtapasztalja a szerelem érzését. Na igen ám, csak hogy mi az, amit választunk? Hogy a szerelmet választom, vagy azt választom, hogy folytatom az utamat, és a szeretők lapja ilyen szempontból mindig azt mutatja meg, hogy döntéshelyzetben vagyunk. Tehát, hogy ha az archetípust nézzük, akkor hogyha éppen a döntéshelyzet előtt, vagy két út előtt állsz, akkor valószínűleg akkor most a te lapod, ugye a szeretők lapja. Kapcsolódás, értékrend, ezekről szól mindez. Mehetünk? Fogjad, édesem. Majd nagyon izgalmas lesz az útja, mert hogy nem a szerelmet választja, hanem azt választja, hogy tovább megy ez a drága kis bolond, és akkor az út szélén meglát egy szekeret, egy nagyon izgalmas szekeret. Ő a diadal szekér, egyébként tök izgi, mert például most ez a 2026. június, ez pont a 7. hónap, hogyha számmisztikailag nézzük, tehát most éppen itt a Severnus idején is pont ezt éljük. Ugye ez már az irányítás, az akarat, az önfegyelem lapja, ez az az út, amikor a bolond kezébe veszi az életét. Itt tulajdonképpen a bolond felszáll a diadal szekérre, ami arról szól, hogy egyszer csak megindul vele, mint az állat, fogalmazzunk úgy, és ő nem tudja, hogy hogyan irányítsa. És itt azt kell megtanulnia, hogy hogyan tudja irányítani a diadal szekeret. Tehát, hogy egyébként alapvetően ez egy nagyon pozitív lap, hogyha ezzel találkozunk ugye a taróban, de ez arról is szól, hogy oké, hogy valami beindul alattunk, meg rohanunk, mint az állat, és egyszer csak halad az életünk, de azt tudni kell irányítani. Tehát nem csak az van, hogy megy a szekér, azzal felelősséget is kell vállalnunk. De itt visszaköszönnek ugye azok a tanítások, amit például az uralkodónál tanult, amit ugye mondtam, hogy a szabadság felelősséggel jár. Tehát itt a diadal szekér esetében is megint csak visszajön ez az energia. És amikor leszáll a drága kis bolondunk a diadal szekérről, akkor az út szélén találkozik egy nagyon félelmetes oroszlánnal. Hát nagyon megijedt tőle. Igen, ő az oroszlán. Nagyon megijedt tőle, kicsúszik a kezéből teljesen az irányítás, amit éppen az előbb a diadal szekéren megtanult, és aztán, ahogy ott retteg az út szélén, egyszer csak jön egy ilyen csodálatos, kedves kis női alak, aki oda megy az oroszlánhoz, és tulajdonképpen szeretettel megszelídíti. És ennek az energiának az a lényege, hogy az igazi erő az nem uralkodni fog rajtad, hanem meg tudod szelídíteni. Tehát ugye az erőlapja az mindig ugye belső erő, szolidaritás, bátorság, ezekről szól, mert a bolond nem tudta volna, hogy mit kezdjen hirtelen azzal az erővel, amivel szemben találta magát, és ez is egyfajta tanítás, hogy szeretettel, megszelídítve az erőt uralhatjuk. Na és akkor most jönnek az izgalmas kártyák, mert ahogy teljes erőbedobással tovább megy a mi kis bolondunk, egyszer csak egy barlangban találja magát. Hát most már elég régóta vándorol ez a bolond, ezért úgy érzi magát, mint egy öregember a remete. Na ettől a laptól nagyon sokan meg szoktak ijedni, amikor kihúzzák, pedig egyébként nekem ez az egyik kedvenc lapom. Szerintem nekem pont érdekes módon, hogy amikről azt gondoljuk, hogy nehéz lapok, azokat én nagyon-nagyon szeretem. Ez a klasszikus Rider tarónak a remetéje, de azért itt is sok minden látszik, ugye itt a lámpás, az, hogy itt hirtelen megöregedett ez a bolond. Szóval az előbb még fiatal volt, meg bohókás, meg úgy minden, semmi sem érdekelte, de itt azért most már elérkezett egy olyan szakaszhoz, amikor egyszer csak ott van egy barlangban, ahol nincsen semmi, és fogalma sincs, hogy merre tovább. Egy ilyen lámpás van a kezébe, és nem tudja, hogy mit csináljon saját magával. Na, én azért szeretem a remete lapját, mert ez ugye nyilván mutatja
kicsit a megrekedtséget hasonlóan az akasztott emberhez, de itt igazából pont azt mutatja, hogy azért a válaszok ott vannak benned. Szóval van olyan, és ezt már szerintem mindenki tapasztalta az életében, amikor voltunk remeték. Szóval vannak olyan helyzetek, amikor egész egyszerűen nem tudod, hogy merre tovább. És van az a pillanat, amikor magadba kell szállnod, és meg kell találnod magadban a válaszokat, és ez az a pillanat. Mert ezen a kártyán is látszik, hogy itt van a lámpás a kezében. Elég volt, szívem? Ja. Jó, adod a mamának. Jó. Az egész család itt van. Szóval van az a pillanat, amikor meg kell találnod a válaszokat magadban. És ezen a kártyán látjuk ugye a lámpást, meg a botot. Viszont a fény és árnyék taróban gyönyörű szépen szemlélteti a képet magát a remete lapja, mert az a lényege, hogy előtte van egy kígyó. És úgy fog meg, drágám. És ugye úgy tartja a remete a lámpát, hogy így megfogja, és néz maga elé. És nyilván nem látja azt, hogy előtte van egy kígyó, vagy hogy milyen akadályba fog belelépni. És erre, amikor például ezt a lapot kihúzom valakinek, akkor mindig azt szoktam mondani, hogy ott van minden válasz benned. Fogd meg a lámpást, nyújtsd ki a kezed, és látni fogod az utat magad előtt. De addig, ameddig így tartod a lámpát, és nézed a földet, addig nem fogod látni, hogy ott a kígyó, ott a szakadék, ott a veszély, ott van bármi. Tehát a lényeg, hogy mindig megvan benned a válasz. És a remete archetípusa pont ezt mutatja meg, hogy ezt tanuljuk meg. A bolond itt ezt tanulja meg, hogy hiába van egyedül a barlangban, hiába érzi azt, hogy most már borzasztó sok mindent megtanult az életében, és még mindig csak a 9-es lapnál tartunk, hogy itt már csomó mindent megtanult, már találkozott tanítókkal, már találkozott mesterekkel, már mindennel találkozott, és mi történik? Akkor, amikor ott találja magát a sötét barlangban, akkor ő is egyedül van, és megoldásokat kell találnia. De mivel valaki ott hagyott neki egyébként egy lámpást, amiket tanult előtte, szépen megfogja, kinyújtja a kis mancsát, és látni fogja az utat. Hát így ki tudott jönni a remete a barlangból. És ahogy tovább megy, az út szélén találkozik az úgynevezett szerencsekerékkel. Hát ezt nagyon szoktuk szeretni ugye a taróban, ezt a szerencsekerék lapot, ez a 10-es lapunk. Ugye ez mindig a ciklusokat, sorsokat, változást jelenti. Ez a lap azt mutatja meg, hogy minden változik, és semmi sem állandó. Erre szoktam azt mondani, hogy itt ezen is gyönyörű szimbólumok vannak. A bolond tulajdonképpen elképedve, elbűvölve nézi ezt a szerencsekereket, ami azt mutatja meg neki a különböző szimbólumok által, hogy azért a sors az változik, a szerencse forgandó, tehát ez maga a szerencse. Ezt is szokták egyébként például sorskeréknek hívni, mert hogy ez maga a sors lapja. Tehát, hogy azért, mert éppen valami, és ez is nagyon fontos, hogy azért, mert valami éppen mondjuk úgy negatívan megy az életedbe, akkor az át tud fordulni bármikor szerencsévé. Tehát, hogy ez a lényege a tarónak. Tehát itt jönnek be az archetípusok, hogy én mindig azt szoktam mondani, hogy most ez pont nem a szerencsekerékhez hasonló, de hogy a hullámvasút, tehát az sem megy mindig lefele, valamikor felfele is kell mennünk. Szóval, hogyha el vagy akadva, és van valami nehézség az életedben, nincsen semmi baj. Most lefele mentünk, aztán majd megyünk szépen fölfele. És a szerencsekerék is pontosan erről szól. Tehát ezt tanulja meg a bolond, amikor találkozik a szerencsekerékkel, hogy igen, van lent, meg van fent, de ez mindig változhat, hogyha járjuk az útunkat. Na, és akkor utána megy tovább, és egy bíróságon találja magát ez a drága kis bolond, tehát egészen elképesztő, hogy merre tud járkálni. Ez az igazságszolgáltatás lapja. Ezt a lapot annyira például nem szeretem, de ez is nagyon-nagyon izgalmas. Ő egyébként egy nagyon irgalmas, leteheted drágám azt a szerencsekereket, ő egy nagyon irgalmas energia. Tehát ez például, hogyha kihúzod, akkor nyilvánvalóan ugye valamilyen sokszor jogi helyzetre, döntéshelyzetre, valamilyen igazságra vonatkozik, méltányosság, illetve azt tanítja meg itt ebben az esetben a bolondnak, hogy fontold meg a döntéseidet, illetve ami szerintem nagyon fontos, és nagyon sokan szerintem beleesünk az életünk során abba a hibába, hogy iszonyatosan durván ragaszkodunk az igazságunkhoz, meg az igazságérzetünkhöz. Ebben egy saját példát engedjetek meg nekem. Én azt szoktam mondani, hogy szerintem ilyen igazság, szabadság, harcos lovag voltam már egészen gyerekkorom óta.
nagyon-nagyon durván tudtam harcolni azért, hogyha én úgy gondoltam, hogy nekem igazam van. És sokszor elmentem olyan szituációkig és helyzetekig is, amikor egy vitában, egy konfliktusban már réges-régen veszítettem, de én még akkor is ütöttem a fejemet a falba, hogy de már pedig nekem igazam van. És az életem során meg kellett tanulni azt, hogy van olyan, amikor teljesen elegendő az, hogy tudod, hogy igazad van, mert az igazság egyébként úgyis mindig ki fog derülni, és úgyis mindig lesz igazságszolgáltatás. Tehát, hogy lehet, hogy van egy olyan helyzet, amikor úgy érzed, hogy éppen alul maradtál, de nincsen semmi baj, mert elegánsan túllépsz rajta, és bízol, hiszel, mert ugye ezt már megtanultad az utat során, a 11 lépés során, hogy majd lesz igazságszolgáltatás, mert az igazságszolgáltatás az méltányos, és egyébként én tényleg azt tapasztalom a saját életemben, hogy mindig kiderül az igazság. Lehet, hogy nem akkor, amikor te azt nagyon szeretnéd, vagy a legjobban szeretnéd, de ki fog derülni. Itt látom, hogy nektek nagyon bejönnek itt az archetípusok, magatokra ismertek, ugye? Jó, szuper, nagyon örülök neki. Leteheted, drágám. Bocsánat, csak ránézek az időre, hogy mennyit beszéltem már. Jó. Aztán, ahogy megy tovább az igazság templomából, ami drága kis bolondunk, egyszer csak beakad a lába valamibe, és hirtelen felakasztódik. Na, ezt a lapot nem szokták még nagyon szeretni, ő az akasztott ember figurája. Hát ez a megrekedtség maga. Egyébként nagyon-nagyon sok ember itt akad meg az életében, tehát a legtöbben egyébként pont az akasztott ember figurájánál szoktak saját magukra ráismerni. Az akasztott ember az ezen a képen például, és akkor most megint a fény és árnyék tarót fogom egy picit visszahozni, az akasztott ember itt ugye, mint látjuk, lóg a lábánál fogva lefelé, még a keze is olyan állapotban van, ahol nem nagyon tud mozdulni, viszont azt látjuk, hogy azért az fény megint csak ott van a buksia körül, jó? Tehát, hogy ott lesz az a bizonyos megoldás. Mit tud tenni az ember, amikor megakad az életében? Hát vergődhet. Na most van-e értelme vergődni itt, ebben a szituációban? Szerintem nincsen. Erre szoktam nagyon sokszor mondani, hogy vannak olyan élethelyzetek, amikor kifejezetten mondjuk, amikor párkapcsolati sztori van ugye emberek életében. A legtöbben azért azt hagy mondjam, hogy nyilvánvalóan párkapcsolattal összefüggésben szoktak megkeresni. Mindenféle szituációt hallok, és akkor én azt szoktam sokszor mondani, hogy az élet nem fekete és nem fehér. Tehát vannak olyan helyzetek, amikor nem lehet csak úgy egyik pillanatról a másikra vakon ugrani, hanem várni kell. És az akasztott ember figurája is pont azt tanítja nekünk, hogy tulajdonképpen, ha megnézitek, akkor ez egy fa, mondjuk akácfa. És az akasztott ember nagyon okosan és bölcsen, miután ott a feje körül látjuk a fényt, egész egyszerűen rájön arra, hogyha vár egy kicsit, nem vergődik, és nem okoz nagyobb károkat hirtelen az életében, akkor a fa el fog fáradni, és egész egyszerűen le fog törni. És ez az akasztott ember pontosan azt jelképezi számunkra, hogy semmi baj, ne vergődj. Tehát, hogy fogadd el az adott megrekedtségedet, nyilván nem maradj benne, légy szíves, tehát ne az legyen, hogy ja, Istenem, de rohadt szerencsétlen vagyok, és egy életen keresztül itt maradok, mert nem, hanem elfogadjuk a helyzetünket, végig gondoljuk, hogy hogyan tudunk ebből a lehető legjobban kijönni, és egész egyszerűen, amikor ott van a hely, hogy már végre leszakadt a faág, akkor tudunk lépni egyet. És a fény és árnyék taró kártyámban teljesen másképp. Azért szeretem a fény és árnyékot, köszönöm, mert az lényegesen, tehát kicsit ilyen pozitívabb, nekem nagyon intuitív az a kártya. A fény és árnyék taróban az akasztott ember eleve egy női alak, és biztos itt az Evernessen is van olyan, azt hiszem flow jogának hívják, de bocsánat, nem vagyok ebben nagyon jártas, amikor ilyen különböző textilekbe kell bebújni, és akkor abban kell jogázni. És milyen joga?
nem tudom, bocsánat, de el tudjátok képzelni. És a fény és árnyék tarókártyában úgy néz ki az akasztott ember, hogy ebben a nagyon szép kis textil anyagba tulajdonképpen egy ilyen tök légies mozdulattal így lóg. És erre mindig azt szoktam mondani, amikor így valakinél kijön ez, hogy látod? Tehát, hogy egyetlen egy mozdulat, tényleg csak egy pici-pici mozdulat, és teljesen elegánsan, megoldásokkal telve ki tudsz bújni abból a textilből, és már is nem érzed saját magadat felakasztva. Szóval nem annyira vészes dolog szerintem ez az akasztott ember figurája, csak nagyon sokszor megszoktunk tőle ijedni. Mint ahogyan a következő laptól is, ami maga a halál. Na, hát ebben a Rider taróban ez megint csak egy ilyen nem annyira szép lap. Vannak olyan tarókártyák, amiben sokkal jobban szokták ezt jelképezni. Ugye a halál az nem egy jó dolog. De itt a bolond egész egyszerűen elkezd találkozni azokkal az életeseményekkel, amik az élethez hozzátartoznak. Nagyon sok minden, itt leginkább a szimbolika, ami nagyon érdekes ezen a képen, hogyha megnézzük, akkor a lovas maga egy csontváz, tehát nem egy túl kellemes alak. Most megismered a tarókártyákat, ugye szívem? Jól van. Itt ahogy sétálgat az úton, itt az alsó traktusban nyugodtan megfoghatod. Az alsó traktusban, mutasd, légy szíves, az alsó traktusban ugye egy gyászoló családot lát. Szóval ez nagyon, nagyon ijesztő a bolondnak, maga az elmúlás, maga a halál. Viszont, hogyha megnézzük és elnézünk például itt a jobb sarokba, akkor itt a vár felett, itt már ott a nap, ami mutatja, hogy az élet forog tovább. Ez az élet körforgása. A nap lemegy, a nap felkel, és egész egyszerűen a halál egyenlő az újjászületéssel. Például a fény és árnyék taróban a halál lapja úgy van jelölve, hogy az van rá, hogy halál újjászületés. Tehát ő nem is csak halálnak nevezi, mert a halál mindig elhozza magával az újjászületés lehetőségét is. Tehát ugye milyen érdekes, hogy előtte ott volt a mi akasztott emberünk. Amikor van egy élethelyzet, amikor egész egyszerűen csak vársz, jó meleg van, igen. Nyugodtan kimehetsz, babám. Jó, bocsánat, néha megbeszéljük a családi dolgokat. Szóval, hogy az akasztott ember az, aki van tényleg egy olyan élethelyzetben, ahol megragadtál, megakadtál, nem tudod, hogy mi lesz a megoldás, akkor egyfelől lehet az is megoldás, amikor eltemetünk valamit, amikor meghal valami bennünk, már bocsánat, de hogy el kell temetnünk a régit, meg kell halnia a régi minőségeknek, a régi mintáknak ahhoz, hogy valami teljesen újjá tudjon születni. És ezért nem ijesztő lap számomra a halál. Egyszerűen azt mutatja meg, hogy oké, köszönjük szépen, itt most van egy cikluszárásunk, valaminek meg kell halnia. Például majd lesz cigánykártyás előadásom is. Én a cigánykártyás előadásban is, vagy a cigánykártyában sem félek a halállapjától. Ez egyszerűen csak azt mutatja, hogy oké, itt most valami lezáródott, itt most valaminek vége van, eltemetjük, és megyünk tovább. És ugye ezért nagyon szép az az archetipus, ahogy a bolond találkozik a halállal, és igazából úgy megy tovább a haláltól, hogy egy nagyon fontos tanítást kapott. Azt, hogy az élet ciklikus, hogy az élet forog, hogy körforgásban vagyunk, és utána pedig találkozik egy angyallal, egy vízparton. Ugye ez a kiegyenlítődés lapja. Ugye ez a gyógyulás, integráció, a türelem, a harmónia lapja. Tehát, hogy ez olyan, amikor valami ugye olyan, mint a gyász, fogalmazzunk úgy, ha már itt a halálnál tartottunk, hogy amikor a gyász bizonyos szakaszain végigmegyünk, akkor utána tulajdonképpen egyensúlyba kerülünk, utána megkönnyebbülünk, tehát utána azért kikönnyebbül az energiánk, vagy amikor van egy olyan életszakaszod, amikor valami meghal benned, vagy amikor valamit el kell temetni, akkor utána, amikor szépen meglátod az új lehetőségeket, az új dolgokat az életedben, akkor valahogy minden kiegyenlítődik. Felismeritek úgy nagyjából az életszakaszokat, hogy ki, mikor és hol járt? Úgy felismerhető nagyjából? Nem csak most eszembe jutott például a saját mini halálom, vagy a saját akasztott ember figurám, szóval nekem nagyon megvannak ezek a részek. És akkor például itt az elején kicsit próbáltam húzni ezzel az időt, hogy meséltem a saját utamról, meg a saját mesémet, és akkor itt nagyon röviden bevonom, hogy nekem a maga ez a spirituális tevékenység, illetve maga ez a kártyavetés és stb. Nekem egy hatalmas nagy magánéleti válságom után következett be. Tehát mindenkinek más
a tragédia, és mindenkinek más típusú traumái vannak, de nekem például a kiegyenlítődésemet maga a spirituális tevékenységem hozta el. Meghalt nagyon sok minden az életemben, de aztán utána pedig mégis rengeteg minden kiegyenlítődött, ami egy csodálatos dolog. És pont ezt mutatja ugye ez a kártya is, a kis segédem elment. Na, és akkor a következő lap, amitől szoktunk nagyon félni, most a Buddha fogja megtartani nekünk a dolgokat, az pedig maga az ördög, mert hogy az angyal után találkozik a bolond az ördöggel magával, ugye ez a 15. lapunk. Hát az ördög egyébként hát nyilvánvalóan ijesztő. Az ördög egy ilyen nagyon csúnya pasi, mindenféle csúnya szimbólumokkal, szarvakkal, és hát oda vannak láncolva egyébként hozzá az emberek. Ádám és Éva, egészen pontosan. Ugye függőség, félelem és önszabotázs. Amikor ezt a lapot húzzuk, akkor ez az az időszak, amikor, hát nyilván itt nagyon sok esetben ugye most szenvedélybetegségekre is gondolhatunk, de például arra is, amikor valaki nagyon-nagyon a materiálisban, vagy nagyon a fejében él, és nagyon sokat dolgozik, és mondjuk csak a pénzt hajszolja, és mondjuk egyáltalán nem hajlandó semmi mást figyelembe venni az életében. És ez egyébként nem egy realisztikus kép ez a tarókártya, de így tudtam őket legenerálni, mert az eredeti Rider taróban egyébként ezek a láncok, látszik nagyjából, ezek a láncok ugye a nő és a férfi nyakán sokkal lazábbak. És ennek pont az a lényege, hogy egyébként simán megfoghatnák magukat és kibújhatnának belőle. Tehát a függőség addig fog fogságban tartani, amíg te hagyod. Tehát az ördög csak addig lesz a barátod, ameddig te hagyod. Tehát itt megint csak az jön, ugye, amit már tanult a bolond az útja során, hogy a saját erő, meg kell szelídítened az erődet, hogy egyébként ott van benned a képesség a megvilágosodásra, a teremtésre, az alkotásra, az intuícióra és mindenre. Tehát ugye mindegyikünk talán volt már ilyen ördög állapotban, amikor valami fogva tartotta. Lehet ez egy kapcsolat, lehet ez egy szerelem, egy narcisztikus kapcsolat, minden ilyesmi, amíg hagyjuk. Jó? Tehát, hogy itt ezt tanulja meg a bolond, ez is egy nagyon fontos tanítás számára. Szóval mindig, amikor például az ördög archetípusát viseljük saját magunkban, akkor gondoljuk azt végig, hogyha azt a láncot egyébként levehetjük a nyakunkról, akkor miért maradunk? Ez az élet nagy kérdése. És aztán, ahogy az ördögét is túl szárnyalta a bolond, és megtanulta a tanítását, na utána érkezik a torony, hát ezt sem szokták szeretni nagyon, ezt a lapot. Egyébként bevallom, egy darabig én is nagyon féltem tőle, nem olyan tudtam vele mit kezdeni, hogy ezzel a toronnyal mit kell csinálni. Egyébként a mesében úgy szól, hogy hát ide a bolond önszántából megy be, mert hogy olyan magas, meg olyan szép, meg olyan hívogató, meg olyan izgalmas. Aztán, ahogy így sétál felfele, ugye a toronyban egyszer csak beüt a villám, beüt a ménkű, beüt a vihar, és elkezd megremegni, ugye az emberek elkezdenek rajta kiugrálni, tűz üt ki. Na és ez pontosan azt jelöli az életünkben, hogy van egy csomó hamisság az életünkben, amit mi építettünk fel, amit mi hazudunk saját magunknak. És eljön a pillanat az életünkben, amikor ami hamis, annak mennie kell. Tehát a torony az nem egy rossz lap, hanem pont azt mutatja meg ugye az ördög után a függőségek, hogy bocsánat, tehát, hogy az alkoholista nyilván, és ez egy elég hülye példa, de szóval ő választja az italt. Vagy az, amikor mondjuk valaki, nem tudom, kábítószereket használ, azt ő fogja választani. Nyilván, most nem akarok itt a traumákról, meg hogy miért jutott el odáig, de azt ő választotta. Akkor, amikor sajnos, és ez biztos, hogy sok mindenkinek lehet, hogy ismerős, majd beszélek erről a következő napokban, amikor egy empata típusú ember belemegy egy narcisztikus kapcsolatba, akkor ő építette fel azt a tornyot, amiben ő azt gondolta, hogy az majd jó lesz. És aztán eljön a pillanat, amikor muszáj lesz onnan kiugrani, mert különben, bocsánat, de beledöglik. Na, de ez egy másik előadás témája. Tehát ugye ez mindig a krízis, az összeomlás, a felszabadulás, válás, betegség, veszteségek energiája maga a torony. De a toronytól sem kell tényleg megijedni. Én régebben nagyon féltem tőle, de
de amikor kiesik a bolond onnan, mert végre leomlik az, ami hamis, akkor egyébként puhára esik, és olyannyira puhára esik, hogy találkozik a csillaggal, ami ráadásul a taró legszerencsésebb lapja. Ezt nagyon szeretem, ez szerintem nagyon-nagyon-nagyon szép. Hát nagyon izgi ennek a drága kis bolondnak, mert hát itt most már azért elég sok mindenkivel találkozott, az ördöggel, a toronnyal és mindenfélével, majd a folyóparton egyszer csak meglát egy meztelen nőt, hát ez nyilván izgatja a fantáziáját, tehát csak úgy messziről figyeli, és olyan érdekes, ahogy ugye ez a nő félig benne van a vízben, félig kint van a vízből, és olyan, mint amikor a kiegyenlítődés lapjánál így öntögeti a vizet. Ez tulajdonképpen, amikor megint csak valami, nem tudom, bocsánat, ilyen kapcsolatos dolgok csatornázódnak, vagy jönnek most egyfolytában a fejemben, hogy amikor benne vagyunk egy rossz párkapcsolatban, vagy egy negatív periódusban, és aztán tényleg rájövünk, hogy jó, ezt magunknak építettük, ezt most már tényleg abba kell hagyni, és utána, amikor úgy kezd egy kicsit megnyugodni a lelked, akkor ez az állapot, amikor azt érzed, hogy a vihar után végre az első nyugodt reggel, amikor kapsz levegőt, amikor úgy hirtelen minden újra színes lesz, amikor mindennek lesz újra illata, amikor úgy visszatér belénk az élet. Tehát ez ugye mindig a csillag, a reményt, a hitet, a gyógyulást és a bizalmat fogja jelképezni. Egyébként itt is ugye nagyon szépen ugye 7 csillag látható, tehát hogy ez egy nagyon-nagyon szerencsés állapot. Tehát ez már az, amikor az ember a gyógyult szakaszában van, és illetve a gyógyult szakaszába lép bele. És akkor miután a csillaggal találkozott a drága bolondunk, hát aztán szépen ráesteledik, és hát ugye a folyóparton volt, és a holddal fog megismerkedni. Ez ugye a 18. állomása a bolondnak. Ezt a lapot is nagyon szeretem. Én tényleg, bocsánat, megrögzöttem, pozitívan próbálom olvasni a taró lapjait. Ez nem azt jelenti, hogy mindig mindenkinek azt mondom, amit hallani szeretne, hanem próbálom mindig nagyon pozitívan látni az életet, illetve mindent is, mert én próbálom azt láttatni ebben, hogy erre azt szoktam mondani a holdra, hogy akkor, amikor mondjuk felhős az ég, és éjszaka van, nyilván akkor van fenn a hold, akkor lehet, hogy van olyan, hogy mondjuk az orrodig nem látsz el. Na viszont, amikor ugye elmennek a felhők, mert tiszta az idő, és mondjuk a telihold bevilágítja a teret, akkor viszont csodálatosan, mintha nappali fény lenne, úgy látjuk a dolgokat. És pont ez a holdnak is az üzenete, hogy nem baj, hogyha bizonytalanság van, nem baj, hogyha félelmeid vannak, nem baj, hogyha tudattalanod egy kicsit szórakozik veled, mert nyugi, mert már megtanultad, hogy van intuíciód, ugye? Megtanultad, hogy van erőd, hogy tudsz vele bánni, hogy tudsz teremteni, és egész egyszerűen meg tudod látni tisztán az utat. Szóval itt ugye rajta van a farkas, meg a kutya, itt ugatják a holdat, de közben ott jön a rák az érzelmeknek, ott alul az ujjamnál, ami az érzelmeinket mutatja, hogy no para, nincsen semmi gáz, mert majd szépen kitisztul az idő, és aztán majd akkor meglátod, hogy merre kell tovább menni. Szóval ezt is meg tudja tanulni a bolond az útja során, mert ugye ciklikus az életünk, tehát most biztos láttátok, hogy itt voltak pozitív lapok, meg aztán jöttek ilyen toronylapok, meg aztán hirtelen jött az, hogy most akkor megint a sötétben találja magát a bolond. Mi az Isten történik itt állandóan, de mi is így működünk. Egyszer fent, egyszer lent, tulajdonképpen a szerencsekerék, hogy egyszer ide forgunk, oda forgunk, amoda forgunk, és egész egyszerűen ezeken keresztül kell menni. De hogyha éppen egy olyan állapotodban vagy, amikor már túl vagy a sok nehézségen, amikor megtapasztaltad az ördög energiáját, a torony energiáját, és aztán jött a csillag, majd utána megint beborult, és hold van, akkor csak annyira kell emlékeztetned saját magadat, hogy semmi baj, ki fog tisztulni az ég. Nem lehet mindig felhő felettünk, és látni fogom az utamat. És olyannyira látni fogom az utamat, hogy amikor kialudtam magamat ott a farkasok vonyításában, akkor utána másnap reggel fel kell a nap. Jó, felszáll a köd egész egyszerűen. Tehát ugye ezt is jelenti, tehát így már látjuk a saját utunkat. Ugye a nap, az öröm, a siker, a tisztánlátás, az élet energia lapja. Ez sem a klasszikus tarólap, de valamiért nem engedte legenerálni az internet ezt a képet, de egyébként nagyon szépen mutatja, hogy a fehér ló hátán tulajdonképpen itt a csecsemő, ő maga a bolond, aki ugye már volt egy öreg remete, aki azt se tudta, hogy merre van tovább. Aztán amikor felemelte a lámpást a kezébe, akkor hirtelen kijutott abból a sötét barlangból. És itt a napenergiája már pont azt mutatja meg neki,
hogy jaj, de jó, mert egyébként az egy gyermeki energia, vissza tud beléd jönni, ez újra fel tud kapni a hátára, és tudsz vele tovább menni, szóval ez is egy csodálatosan szép energia. És akkor itt jön, hogy még mielőtt újra elérnénk a világhoz, még azért találkozunk a végítélettel, ami a 20. lap. A végítélet lapja az tulajdonképpen maga a feltámadás. Ez nem az újjászületés energiája, ő itt egyébként Gábriel arkangyal, és tulajdonképpen a bolond a Gábriel arkangyal feltámasztja a halottakat, mert hogy itt jön az ébredés, a hívás, a megbocsátás, a felismerés, illetve a hazatérés, és ezen a ponton jutunk el oda, hogy megértem, hogy mi történt. Most benne gyere azzal a fagyival. Ülj le a padra. Bocsánat. Ez a családi biznisz. Szóval megérti a bolond, hogy mi történt, és hogy mi volt az útja. És aztán utána a legszebb megint csak az, amikor visszatér oda, mondjuk bejöhetsz a fagyival, mert a bolond lapját ideadhatod, kisfiam, majd keresd meg a legelső bolondot, jó, nagyon jól nézel ki. Szóval visszatér a bolond ugyanarra a kis kősziklára, ahonnan elindult, ahova beesett. És ez lesz ugye a világlapja. Ugye ez itt a beteljesedés, a teljesség, a megérkezés és az új kezdet lapja, és tulajdonképpen ez egy ilyen gyönyörű körforgás, és aztán pontosan az történik, hogy aztán újra elindul a bolond a saját útján. És így éljük mi az életünket, ilyen ciklikusság szerint. És ez a bolond útja. Magatokra ismertetek? Valamilyen szakaszban? Jó, itt a csajok látom. Igen. Tessék? Sokban? Jó. Én nagyon-nagyon szeretem ezt a részét a bolond meséjének. Hát bocsánat, nagyon meleg van, és igyekeztem összeszedetten és szépen elmesélni az egész történetet. Biztos, hogy lehetne ez sokkal izgalmasabban is, meg hosszabban is, de nem akartam annyira húzni az időt, mert tényleg nagyon meleg van. De ez a lényeg, hogy a bolond végigjárja a 22, illetve igen, a 21 állomást, találkozik a tanítóival, megtanulja az élet nagy eseményeit, és aztán utána visszatér újra, és elindul az útján. És valahol mindannyian mi vagyunk a bolondok, akik éppen most is, ebben a pillanatban is tartunk az életünk valamilyen állomásán. És nagyon fontos egyébként, szerintem nagyon szép tanítást hozhat az nekünk, amikor felismerjük, hogy éppen melyik szakasznál tartunk, és hogy éppen melyik archetípus a leginkább jellemző ránk, mert hogyha ezt megértjük, akkor abból nagyon-nagyon szépen tudunk tovább haladni, illetve tanulni. Szóval szerintem, hogyha valamelyik úgy gondoljátok, hogy illet rátok, akkor nyugodtan nézzetek utána, vagy ott szembe van az én kis sátram, gyertek oda, dumáljunk, illetve van ott egy csomó interakció, ami csináltam egy ilyen elengedő falat, amire fel lehet írni, hogyha valaki szeretne elengedni valamit, akkor arra rá lehet írni, ki lehet tenni, és remélhetőleg a szél elviszi. Illetve a sátramban van bent egy ilyen tábla, és mindenkinek a keresztnevének a kezdőbetűjével, hogyha írtok rá egy pozitív szót, akkor remélhetőleg a 10. nap végére ez egy ilyen full telelévő tábla lesz, és nagyon szép lesz. Illetve van egy csomó csecsebecsém, amit el lehet vinni, csak mondom, mindenféle angyalos cucc. Szóval, hogyha szeretnétek, akkor gyertek nyugodtan. Nem kell behoznod, drágám, de fagyidat nyugodtan. És ami még talán fontos, hogy egyébként van nálam most konzultációs lehetőség, félórás, illetve vannak olyan lehetőségek, hogyha nem akartok itt a melegben ücsörögni velem, akkor este, amikor végre nyugi van és csend van, akkor csatornázom, és akkor hangüzenetben küldök válaszokat nektek. Ezt mindent elmondok a sátramnál, és hogyha valakinek van kérdés, akkor arra nagyon szívesen válaszolok. Van esetleg kérdés? Érthető volt? Jó, nagyon köszönöm, nagyon izgultam. Megkérdezték tőlem itt az elején, Dénes megkérdezte tőlem, hogy nem szoktam emberek előtt beszélni, és mondtam, hogy persze szoktam, csak annyira szeretném átadni, és amikor tudjátok, amikor az embernek a fejében ilyen 100-féle szerteágazó dolog van, akkor próbálja átadni a lehető legjobban, de akkor nem is tudom, mennyi az idő. Na, nagyjából egyébként jó is voltam, szóval nagyon szépen köszönöm nektek a lehetőséget, meg köszönöm, hogy itt voltatok, és a következő napokban is lesznek előadásaim.
holnap azt hiszem kötődés mintázatokról lesz szó, ha valaki itt van. Az is nagyon izgalmas lesz, egyébként azt is megpróbálom majd különböző tárgyakkal szemléltetni. Lesz majd cigánykártyás előadásom, lesz lélektársi kapcsolatok útja, amiben lesz meditáció is, abban elég jó vagyok. Szóval majd nézzétek meg egyébként az örömvilág.hu napprogramokat, meg itt is kint van mindenhol, meg van programfüzetetek is, azt mondtátok, és aztán ezen kívül pedig lesz még egy nagyon izgi témám, ami pedig a logoterápiával kapcsolatos lesz, hogyha az élet kérdez, mit válaszolsz. Ez nem ez a hurrá optimizmusos, legyünk borzasztóan boldogok akkor is, amikor a legnagyobb szar van az életünkben, viszont szerintem egy nagyon-nagyon jó módszer arra, hogy hogyan lehet a nehézségekben is megtalálni mindig a pozitívumot, és hogy hogyan lehet jól alkalmazni a pozitív életszemléletet a mindennapjainkban. Nagyon köszönöm, és nagyon köszönöm, hogy ilyen sokan voltatok.